Jövő időben. Gondolatok a fenntarthatóságról. A lakhatási szegénység. A lakhatási szegénység nem csak a társadalom szélére sodródott csoportokat érinti, egyre többen élnek nem megfelelő lakáskörülmények között, vagy bizonytalan jogi helyzetű lakásokban. A gazdasági válság miatt több százezer családnak csökkent az életszínvonala, veszélybe került a lakhatása. Magyarországon a lakhatási szegénység egyre nagyobb tendenciát mutat. Körülbelül 1,5 millió embert érint, annak ellenére, hogy a lakások minősége folyamatosan javul. Egyes emberek előnyösebb jövedelmi helyzetben lesznek, mások meg szegényebbek lesznek, alacsonyabb jövedelemre tudnak szert tenni, ettől a jelenségtől nem lehet megszabadulni, tehát szegények mindig lesznek velünk. A kérdés az az, hogy a társadalom a különböző intézményei és elsősorban az oktatás révén mennyire tud lehetőséget adni arra, hogy mindenkinek lehetősége legyen olyan képességekhez, tudáshoz jutni, amellyel tulajdonképpen ebből a helyzetből ki tud törni. Tehát alapvetően a szegénység problémája az oktatás, a képzés révén lehet, a munkához való juttatás révén lehet hosszú távon megszüntetni. Viszont nyilvánvaló, hogy vannak olyan kritikus helyzetek, amit rövid távon a közösségnek felelőssége észszerű módon kezelni. Lakhatási szegénységről nem csak a nem megfelelő lakáskörülmények kapcsán beszélhetünk. Egyre több az olyan családok száma, akik nem tudják fizetni lakáshiteleiket és közműszámláikat. Évente körülbelül 500 ezer végrehajtási ügy indul, és ez a szám évről évre 10%-kal növekszik. Az adósok 1%-a veszíti el otthonát. A közműdíj tartozást felhalmozók aránya még ennél is nagyobb. Rezsi tartozása a lakosság közel negyedének van. 2013-ban a háztartások az egyfőre jutó bevételük 25,6%-át költötték a lakhatásra, ami a 2012-es adatokhoz képest egy 1,5%-os javulást jelent. Tehát ugye ez több összetevőből áll, nyilván a rezsicsökkentés, vagy egy enyhetél, vagy minden befolyásolja azt, hogy egyrészt mennyit költünk fűtésre, vagy az energiafelhasználás típusa is változik. Másfelől viszont, amit ki kell emelnem, mivel az nagyon romlott, az a díjfizetés képességének a romlása. Tehát Magyarországon a lakosság negyede van valamilyen díjhátralékban, vagyis nem tudja befizetni a lakbért, vagy nem tudja törleszteni a hitelrészletét, vagy nem tudja fizetni a közmű díjakat. Magyarországon összesen 1600 szegény, illetve cigány telep található. Az itt élők lakáskörülményei a legrosszabbak. 145 ezer háztartásban nincsen vezetékes ivóvíz. A gyerekek kétharmada él olyan lakásban, ahol beázik a tető, nedvesek vagy penészesek a szobák. 170 ezer gyerek pedig olyan lakásban él, ahol csak az udvaron van WC. Elkezdtünk a romatelepi programunkba mindenféle megmaradt építőanyagot összeszedni, akár építőipari vállalkozásoktól, különböző kereskedőktől, gyártócégektől, de a lakosságtól is. És itt is nagyon jó tapasztalataink vannak, sok felajánlás jön, és általában örülnek ezeknek az építőanyagoknak a tulajdonosai, hogy jó célra használjuk föl. Ennek azért van egy környezetvédelmi oldala is, hiszen ebből az építőanyagból nagyon sok minden veszélyes hulladékká válna, hát, hogy egyéb módon valahol a hulladékban landolna. A lakhatási szegénység problémája területenként változik. A vidéki városokban és falvakban sokkal több az alacsony komfortú lakás. A legszegényebb vidékeken élőket nem csak a lakhatási szegénység sújtja. Az iskolázottság hiánya a családi körülmények miatt önerőből szinte esélyük sincs kitörni ebből a helyzetből. Hogy lesznek ezek túlélők, valami itt korcsosul? Kérdezném, hogy 100 év múlva ki tud majd itt magyarul?